ha már a reptéren vagyunk, akkor egy fontos infót elmondok, amit eddig én sem tudtam, de jól jöhet sok esetben. Szóval, amit vásároltok külföldön, mondjuk ilyen nagyobb értékű dolog, hát mondjuk egy mobiltelefon, óra, stb. Akkor az eladóhelyen kérjetek róla áfa visszaigényléshez számlát, és azt a reptereken, ezeken a VAT refund állomásokon, irodákban az áfát vissza tudjátok kérni, és készpénzben visszaadják. Nyilván az adott országnak megfelelő mértékű áfát kapod vissza. Egy fontos dolog van, hogy amikor Magyarországon belépsz, mondjuk az órát felteszed a kezedre, telefont beteszed a zsebedbe, mint hogyha már használnád. Hogyha a gyári robotban a vadonatúj terméket viszed haza, akkor arra lehet, hogy otthon áfát kell, majd fizess. Megérkeztünk Malajziába, Langkawi szigetre. Hát elfogultság nélkül állíthatom, hogy az eddigi legszarabb szállásunk van itt. Maga a szoba az még nem is olyan rossz, nem olyan nagy, mondjuk a WC fürdő az egy eléggé kis szakadt, a szoba se egy nagy szám, de az még el is benne, de inkább az, hogy nincsen semmi teraszunk, szóval ilyen ennyi van, ez egy ilyen kis motelszerű, illetve hát ott lent van egy ilyen kis közösségi tér, de hát ott lent ott alszanak, tegnap is kijöttek, mert ő aludna. Mondjuk annyi, hogy cserébe olyan 4000 forint naponta, tehát nem egy vészes árban van, hát meg igazából itt a környezet is olyan eléggé lepusztult, szóval itt egy ilyen, hát látjátok ott ilyen lepusztult épületek, stb. De nem vagyunk messze a központtól, tehát mondjuk lokálisan nem az rossz, csak így a közvetlen környezete elég tré. Hát így az első benyomás Langkawiról, tegnap érkeztünk, ami biztos, hogy nem fogunk robogót bérelni, több dolog miatt sem. Az egyik az, hogy nagyon drága, tehát 4000 forint körül van naponta. Hát ez majdnem a duplája, mint Tájföldön volt, de több, mint a duplája, mint például Vietnámban volt. Tehát 2 hét alatt nem fogok kifizetni egy fél robogó árát, az hétszentség. Másik az, hogy hát viszonylag nagy távolságok vannak ezen a szigeten. Tehát itt ilyen 30-40 kilométert egy irányba nem nagyon van kedvünk robogóval menni. A harmadik meg az, hogy viszonylag olcsó a taxi, illetve Grab-be megyünk, ez olyasmi, mint otthon az Uber, mert ilyen 20-25 kilométert hoznak olyan 2000 forintért, tehát az semmi. De tulajdonképpen, hogyha minden nap kétszer járunk, akkor vagyunk ott, mint maga a robogónak egy napi bérlete. Tehát így ezek mellett semmi értelme robogót bérelnünk nem is fogunk. Az első információink alapján nagyon sok minden valamit lehet ezen a szigeten csinálni. Én megpróbáljuk a 2 hetet beosztani úgy, hogy minél több mindent lássunk belőle. A mai napunk, az első napunk az egy ilyen felvonós komplexumról fog szólni. Van itt egy ilyen cable car, egy ilyen, hát tulajdonképpen felvonónak hívhatjuk. Egy ilyen kabinos felvonóval lehet venni egy ilyen panoráma útra. Elég hosszú szakasza van, megy össze-vissza, és elég jó szint is van benne, tehát nagyon szép kilátásig érkezik onnan, illetve ez egy komplexum, van több minden. Egy ilyen kilátó is, ami benyúlik a sziklafalból teljesen a mélység fölé. Hát majd meglátjuk, hogy mennyire lesz térviszony, illetve itt van több minden, van nemzeti park, vannak különböző ilyen látnivalók, ez egy ilyen központ tulajdonképpen. Mai napot ezt erre a komplexumra fogjuk szánni. Itt vagyunk a tetőn, a cable car első állomásának a tetején. Hát ez tulajdonképpen a hegynek a teteje, nagyon szép kilátás van innen, tényleg körbe az egész szigetet lehet látni, távoli kis apró szigeteket. A második állomás, az pedig majd ott lesz, ez egy rövid szakasz, igazából ez a 2 hegy között megy át majd. Megyünk erre a Sky Bridge-re, már az oda vezető út is ilyen, hát egy ilyen kis ösvényen, egy kis természetösvényen megy végig. Menet közben van egy kis majomparádé. És ez pedig itt a Sky Bridge lesz.
Szóval itt lehet így végig menni. Hát a két kis hegytető között van megcsinálva, a másik hegytetőre itt lehet átmenni. Mondjuk ez azért egy kicsit elég fosatós. És akkor el is indultunk lefelé. Azon voltunk kint. Skybridge-en. És akkor megint két szakasz jön, egy kis rövidebb, aztán utána teljesen lefelé. És akkor lent még várnak más attrakciók is, amit még meg fogunk nézni. A következő programunk az a Sky Dome, bármi is legyen ez. Hát ez a 3D show, ez nem 3D ez, hanem igazából csak annyi, hogy egy ilyen 360 fokos kivetítő van, és ennyi. Ez pedig egy ilyen 3D art múzeum lesz. De ezek a termek pedig nagyon jó pofák. Úgy vannak megcsinálva, hogy a földön vannak különböző pontok, ahonnan a fotókat kell csinálni, ilyen jelenet, mint hogyha ott lennél benne. És amikor lefényképezed, akkor ezek ilyen tök jól néznek ki, hogyha ezekről a pontokról fotózod, és oda beáll az ember. És a végére is értünk a kiállításnak, tök jó volt, ez nagyon tetszett. Ez pedig egy ilyen Hall of Fame, a művészeknek az aláírásai, a szignói, akik ezeket az alkotásokat megcsinálták. Gratulálok, ez tényleg nagyon tetszett. Elérkeztünk a következő attrakcióhoz, ez a Skyrex, nem tudjuk mi. Beültünk egy ilyen szerelvénybe. Valószínűleg az a te oda előre fog menni, és szerintem mozogni fog, az lesz benne a plusz. Na hát ki is jöttünk, hát nem volt egynek jó volt, de a 3D múzeum az nagyon fasza volt, az nagyon tetszett. Meg a cable car is jó volt, nagyon szép volt onnan fentről a kilátás, nagyon jó kis délelőtti program volt. Ezek másfajták, itt ülnek az úton. És ott van a kis albinó majom. Az óceán az körülbelül egy 10 perc sétára van innen, úgyhogy akkor le is sétálunk, megnézzük, hogy itt milyen a part. Leértünk a partra. Hát ez az első beach visitünk itt Langkavin. Ez egy nagyon szép part. Itt tényleg fehér a homok, és itt a víz is sokkal tisztább, lényegesen tisztább, mint Tájföldön. És ahogy néztem térképpen,
Langkawi tele van ilyen parttal. Tehát ezek a partok, ezek biztos, hogy tökre alkalmasak lesznek strandolni. Nagyon hangulatos kis rezortok vannak itt. És ez a beach is tényleg nagyon fasza volt. Ide vissza fogunk még mindenképpen jönni, de meg akarjuk majd azért a többi strandot is nézni, mert elméletileg Langkawi tele van ilyen partokkal és strandokkal. Az a terv, hogy visszamegyünk a városba, és megkérdezzük, hogy mennyiért lehet egyébként robogót bérelni. Hát ha adnak valami fasz kedvezményt. Na hát végül csak lett robogónk, két dolog milyen. Az egyik az, hogy kaptunk rá egy fasza árat. Igaz, hogy 10 kilométerre van a szállásunktól a motoros kölcsönző, de 30%-kal olcsóbban megkaptuk, így már nem fizetem ki a felét 2 hét alatt az egész robogónak. És ez egy vadonatúj robogó, egyébként 5000 kilométer van benne, úgyhogy tök fasza, ennyit én úgy gondolom, hogy ért. Lejöttünk egy másik partra is, itt egy ilyen, csak itt szétnézni, ez is egy tök fasza part. Tehát itt is fehér homok van, tiszta óceán, ugyanúgy kókuszpálmák a parton. És ami érdekesség még, hogy kaptunk sört, és úgy így hozzák ki a sört, hogy hoznak egy fém poharacska, nincs az egész másfél deci, meg jeget egy pohárban, és ezt össze kell önteni. Kíváncsi vagyok, hogy mi lesz belőle. Hát egy kóstolás után olyan, mint egy cider. A mai napon krokodilfarm lenne benne, illetve egy ilyen esőerdő, egy ilyen kis túrázós, délután meg strandolás, és reggelente meg ezeken a helyeken kell lenni. Ezek az út mentén vannak, hát itt van minden. A maláj konyha egyébként az egy ilyen vegyes konyha, tehát indiai, táj, indonéz ízvilág keveredik benne, de hát lehet is látni, hogy itt is van minden. Ugye ez egy fasza hely. Ez egy halal étkező, ami egyrészt jelenti azt, hogy hát nem hogy alkohol, még kóla sincsen, tehát csak víz, tehát ilyen tiszta dolgok. A másik meg az, hogy minőségi az étel. Tehát oké, hogy egy ilyen kis útszéli étkezde, de minőségi alapanyagokból minőségi ételt adnak, és tényleg odafigyelnek mindenre. Például külön ember van arra, hogy csak a legyeket zavargatja innen az ételről. A kávét azt nézzétek meg, hogy milyen. Szóval ebben tényleg megállap van áll. Sok mindent tettünk, haltól kezdve hús, rizs, minden volt a tálon, illetve a kávé, és ez volt kb. Fejenként 800 forint. Úgyhogy ezt megjegyezzük, ezt a helyet, valószínűleg ide fogunk elni reggelizni. Elindultunk a Krokodil Farm felé, de útközben belebotlottunk egy, hát ez egy vadaspark tulajdonképpen. Ha már itt volt az utunkban, akkor benézünk. Szia! Robi vagy Gyuri? Robi? Okay. Szia Robi! Flamingók, illetve a kecske. Ez a welcome kecske, ez jön velünk, és követ minket. Ő a guide-unk. Hát itt őket kellene, hogy lássuk, de hát itt sehol senki. Lehet nincs is benne semmi. De biztos van. Dolly, gyere, megyünk! Ez pedig egy préri kutya. Szia préri kutya! Persze, megharapod az ujjam. Ez egy észak-amerikai faj. Szóval ez nem idevaló feltétlenül, de itt rengeteg olyan állat van, ami nem itt honos. Szóval ez az állat, ott van fent. Ez az ázsiai pálmacibet. Ezzel letetik meg a kávészemeket, és miután kiszarja, cukoráron eladják. Állítólag ebből van a legfinomabb kávé. Ott meg fent a mosómaci, aki éppen mos. Moztuk a szennyes, a vedd elő. Ezek pedig kacsák. Hát nem is tudom, hogy miért került bele a videóba. Ezek pedig bent, hát majd meglátjuk, mennyire fog látszani, aligátor teknősök. Félig aligátor, félig teknős. Burmai albino piton. Ott pedig egy vörös farkú. Ez az albino burmai piton.
Ez egy valós. Ez itt van, itt meg lehet simogatni, majd mindjárt meg is simogatjuk. És ez ugyanaz, mint ami ott van bent, azt mondja a srác. Ez ugyanaz, csak színben más. De teljesen ugyanaz a faj. Ők itt mozognak is, meg lehet simogatni, hogy milyen. This one around 8 years old. Aha. És ő nem bánt, már evett, tehát most már megetették, úgyhogy ezt sem fog benyelni. Nagyon érdekes tapintása van. Ez pedig a gínai malac, vagyis a bőrös malac. Hát ennek otthon nálunk más a fogalma a bőrös malacnak. Hát itt ezek ilyenek, de ez kis picike. Tehát ez ilyen, mit tudom én ekkora, nem akarom megharapnak itt a végén, de ilyen ekkora. Nem túl nagy. Azok a picik, azok meg úgy néznek ki, mint egy kis elefánt. Ez a nagy fülével. Pulykának a feje olyan, mint hogy egy másik univerzumból jött volna egy ilyen alien-szerű lény. Eléggé elcseszett egy állat. Nem olyan, mint ő szép például. Bent megint a kávésok. Mennyi kávét ettetek már maha? Szakállas a gáma. Azt pedig ott egy amerikai béka. Jó, bocsánat, az. Egy pár zöld iguána. Kaméleon. Őt nem látjuk. Egy újabb szekcióba érkeztünk. Maláj sül, amivel kezdünk. Hát ők ott vannak bent, sok minden nem látszik belőlük. Ez a sósvízi krokodil. Ott van bent. Ez egy nagyon nagy állat. Hihetetlen, hogy ezt a hatalmas tömeget milyen fürgén tudja mozgatni az izmaival. Ő pedig egy kaszuár. Hát egy élő dinoszaurusznak is szokták nevezni. Észak-Ausztráliából való. És hát tényleg olyan a feje, van rajta egy kis taraj csontból, illetve hogyha megnézitek a lábát, akkor az is ilyen dinoszaurusz-szerű lába van, de ami nagyon szép. Az Amazonas szörnyetege, ugye a kajmán, ott vannak bent. Hát őket a rajzfilmekből már ismerjük. Dél-Afrikából származnak, ez az urikáták. Ő pedig a cicánk éppen ott kajál. Őt választottuk, őt visszük haza. Szőre is szép, sejmes volt, meg barátságosnak is tűnt, úgyhogy úgy gondoltuk, hogy ő jó lesz. Egyébként szépen meg van csinálva ez a park, tele van egy ilyen kis tavakkal, kis vízesésekkel. Rendben is van tartva, tiszta, és nagyon hangulatos. Ezek pedig arapimák, ezek édesvízi halak, és hatalmasra megnő. Ez körülbelül innen nem látszik, de ez körülbelül egy 2 méter. Ez valami nagyon durva. És nézzétek meg, milyen vörös tükkéi vannak. Egy ilyen azért fürdőzés közben, mondjuk egy ilyen kis vízesésnél elúszik az ember mellett. Hát azért az. De komolyabb azért ez az állatkert, mint amire számítottunk. Úgy gondoltuk, hogy bejövünk egy a krokodilfarm felé, egy fél óra alatt letudjuk, hát több órás ez a program. Amikor jövünk így az úton és látunk valami érdekeset, akkor ott meg szoktunk állni. Hát ez a hely is ilyen. Ez a másik oldala Langkawinak, mint ahol eddig jártunk, és itt ilyen érdekes képződmények vannak az óceánban bent, de a part az itt is teljesen jó, tehát olyan érdekes, itt már ilyen kövek vannak, hatalmas sziklák vannak a parton. Hát ez az igazi érintetlen part. Mondjuk ez a csúnyább oldala Langkawinak.
De egyébként megjegyzem, hogy az óceán is, az itt is sokkal tisztább. Tehát itt már vannak azok az igazi trópusi türkis színek, amik Tájföldön sajnos hiányoztak. Hát tovább megyünk még, azért megpróbáljuk a krokodilfarmot mára beiktatni. Ez a hely, ez csak a krokodilokról szól. Sőt, lesz krokodil show is, ami majd kb. Egy fél óra múlva fog kezdeni, nyilván majd beülünk. Szóval itt az első hely az már rögtön egy, hát ez egy guineai krokodil. Nagyon durván néz ki az állat, így élőben is, látszik rajta, hogy ez ilyen, nem kegyelmes, tehát egy ilyen, ez az igazi ragadozó, ez a sötét, fekete, az mint egy ébenfa, úgy néz ki, nagyon durva. 1% rupees. Hát nem nagyon finomkodnak, ez biztos. Na, hát itt egy kicsit be lehet jönni közéjük. Ez van egy pár darab. Mondjuk ezek nem olyan nagyok. Egy olyan, hát ilyen 3 méter körüliek lehetnek. De az ott nem tudom, hogy mit csinál. Olyan, mintha egy kitömött lenne, de nem. Mint hogy egy halott, de nagyon-nagyon nem halott. Nem kapja. De mikor már jött volna a másik, akkor már elkapta. Itt lesz majd a show. És ott van az a főszereplő. Ez egy, hát ez egy hatalmas dög. Körülbelül egy olyan, hát olyan 5 méter hosszú lehet, és 7-800 kiló. Mozdulatlan az egész dög, csak a száján belül lehet látni, hogy mozog valami. Nagyon durva. Valamit megtudtunk a krokodilunkról, hogy ez egy 25 éves példány, és olyan 75-85 éves korokig élnek. Ez egy hím krokodil, a nőstények azok agresszívebbek, azt mondják, hogy inkább a hímekkel szoktak együtt dolgozni, érkeznek a trénerek. Szóval ami érdekességet még megtudtunk róluk, az az, hogy a víz alatt is hallanak, mert a víz alatti rezgésekből is tökéletesen képbe vannak, hogy mi történik. És hogy hát, hogy mélyen a mangrove erdők mélyén élnek ők. Már felébresztik szerencsétlent. Showtime van. És hogy ez a fajta az egyik legagresszívebb az összes krokodil fajta közül. A jó nagy gyík, az biztos. 500 kiló. Azt mondják, hogy ahhoz képest nagyon gyorsan, amikor beindul, amikor üldöz, akkor elég gyorsan, akár ha jól értettem, ilyen 30 km/h-val is bír futni. Ezt a nagy testet mozgatni azért az nem semmi. The crocodile metabolism and help crocodile to become more calm and more relaxed. Ha egy lelocsolják vízzel, akkor megnyugszik. Tehát nyugodtabb lesz. All the Bujang Raya leg at the back. That because when the crocodile want to az összes attack, lábát they actually hátrahajtják, reposition back to azért, their hogyha normal közelebb megy hozzá majd a tréner, akkor ne tudjon olyan hirtelen rámozdulni. So madam, this side if you cannot see, okay. If you cannot see, then come this side, okay?
Mr. Zali try to calm down Bujang Raya to see either Bujang Raya is ready or not ready. If not ready, his hand or his leg will move to the front. So seems like he's in the good mood. So ladies and gentlemen, A másik tag pedig and for your rá fog information, feküdni a crocodile hátára. have very thick skin and also can hold És up ugye a load krokodilnak more than nagyon 10% vékony from bőre their van, own body weight. azért, hogy So that's why sokkal jobban Mr. érezze Lee a to lay down rezgéseket. on the book. Opening round. Finálé, amikor a fejüket beteszik a krokodilnak a szájába. Hát akkor nem a fejét tette be, hanem a kezét. Kezdődik az etetés, csávó ilyen krákogó hangot ad, és azzal hívja oda az állatokat. De hát ezek ma ott állnak, lesben, várják az etetést. És akkor ez meg itt jön alattunk, ez a sunyi. Ez a sunyiság. Ez várja, hogy innen a hidró beleessen valaki. Na, és elkezdődött az etetés. Inside water, the speed is around 20 km/h compared to the land. So we have here 30 female crocodile and 50 male crocodile. So the male crocodile can choose their they can jump like 2 meters from the water. That's good. Please give a big hand to Mr. Shine. Thank you. Let's also have a crocodile feeding demonstration. We have their Kicsit kijöttünk ide naplementére, az egyik legismertebb strandjára Langkawinak. Hát itt is nagyon sok ember, egyébként ott fog lemenni a nap, pont szemben. Hát nagyon jó naplementének ígérkezik. Szóval itt is sok ember van, az biztos, de mégis valahogy olyan sokkal bulisabb, sokkal kezelhetőbb, szerethetőbb, mint Phuket volt. Tehát, hogyha megnézitek, ott van egy csomó babzsák kirakva, azon lazulnak az emberek, azon csilleznek. Tök jó, begyűlt ide a nép, ilyen kis csoportokba, körbeülnek, eliszogatnak, elnézelődnek, és tök jól megtelt a part, és ez egy nagyon széles partszakasz. Meg itt, ahogy a turisták összetételét nézem, itt inkább itt ilyen lazábbak, ilyen fiatalok, lazább emberek, tehát nem az a nagyon alja.